Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Saifo Omar, a Migrációkutató Intézet kutatásvezetője. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, Herceg Zsolt vagyok, az Aréna vendége Saifo Omar, a Migrációkutató Intézet kutatási vezetője. A műsort felvételről hallják, a beszélgetést kedden délután 1 órakor rögzítettük. Jó napot kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó napot kívánok, üdvözlöm a hallgatókat. Egy aktuális hír, fussunk át gyorsan rajta együttműködési megállapodásokat kötött Magyarország és Csád. Miért éppen Csád a Száhel övezeti migráció kulcsországa? Számos ok van, amiatt Magyarországnak megéri ott lenni Csádban. Az egyik az, ami mondhatjuk, hogy egy kicsit önző, de jogos cél, mégpedig az, hogy az afganisztáni szerepvállalással megszűnt gyakorlatilag az a terep, ahol a magyar katonák gyakorlathoz, tapasztalathoz juthattak a frontokon. Tegyük hozzá, hogy nem a legkockázatosabb frontokon, végül is valamelyest ellenőrzött terepen, és Csád egy ilyen terep lehet, ahol a magyar katonák alapvetően a szükséges gyakorlatokat megszerezhetik a terepen. A másik ok az, hogy Csád és azon belül a Száhel-övezet migráció szempontjából is kiemelten fontos terület, hiszen nem csak a Száhel régióból, hanem alapvetően szubszaharai térségből is ezen a területeken áthaladnak Európa felé az irreguláris migránsok, és azt látjuk az elmúlt években, hogy a térségben hagyományosan jelenlevő nyugati hatalmak, azon belül Franciaország és az Egyesült Államok sorra veszíti el a bástyáit. Egyszerűen azért, mert a régiónak a kormányai nem képesek megbirkózni azokkal a problémákkal, jellemzően strukturális és az önhibájukon kívül eső problémákkal, mint a népességnövekedés, a klímaváltozás, és az ezekből adódó különböző belső viszályok, amelyek fegyveres konfliktusokat eredményeznek. Tehát ezek a kormányok ezekkel kevésbé képesek megbirkózni. Az elmúlt időszakban 7 puccs történt ezekben az országokban, és szinte mindegyikben olyan vezetés került hatalomra, amely nem feltétlenül nyugatbarát. Ez súlyos problémát jelent Európa számára, hiszen számos más feltörekvő hatalom is megjelent a térségben, ilyen például Oroszország, és hát amennyiben Oroszország például megveti a lábát a térségben, egészen más prioritásokat fog követni, mint az európai országok, így például az irreguláris migrációnak a visszaszorítása, finoman szólva, nem áll az oroszok prioritásai között. Európa számára viszont ez nagyon fontos kérdés. Az észak-afrikai országok jelenleg fékezik, vagy inkább szervezik a migrációt? Általánosságban érdemes tudni, hogy ezekben az országokban, szubszaharai térségben, Száhelben és Észak-Afrikában a kormányai jelentős belső nyomással és egy nagyon fiatal populációval kényszerülnek szembenézni. Tehát a kivándorlásra ők hagyományosan a megoldás részeként tekintenek, különösen mivel a fiatalok, amikor kivándorolnak, utána hazautalnak pénzt, ezáltal a társadalomnak a problémásabb gazdasági nehézségekkel küzdő részeit tudják pacifikálni politikailag is, de az észak-afrikai országok nehéz helyzetben vannak, és alapvetően ki vannak szolgáltatva az európai tőkének és az európai kapcsolatoknak. Ebből kifolyólag pedig azt látjuk, hogy az elmúlt időszakban, de különösen a 2011-es úgynevezett arab tavasz óta az európai kormányok megkezdték a partvédelmüknek a kiszervezését Észak-Afrikába, és azt látjuk, hogy a különböző rezsimek Tunéziában, Algériában, Marokkóban, Egyiptomban, illetve a Líbiát uraló különböző frakciók mind rendelkeznek valamiféle megállapodással nyugat-európai országokkal, és ezeket, hogy eleget tegyenek a vállalásaiknak, és ezért cserébe kellő anyagi javat kapjanak azok a rezsimek, amelyek ennek köszönhetően tudják a maguk pozícióját fenntartani, kénytelenek őrizni a partvidékeiket. Az más kérdés, hogy ezt milyen eszközökkel teszik, hiszen azt látjuk, hogy a nyugat-európai kormányok úgy vannak ezzel a kérdéssel, hogy amíg nem az olasz partoknál történik valami tragédia, pláne mondjuk a szaharai térségben, ahol az NGO-k és a nemzetközi sajtó nincs jelen, addig ott nekik nincs dolguk, ezzel nem foglalkoznak. Ennek köszönhető, hogy például Tunéziában, Algériában rendszeresen érkeznek olyan hírek, hogy egyszerűen a hatóságok összefogdosnak irreguláris szubszaharai migránsokat, akik Európába szeretnének tovább menni, és egyszerűen a sivatag közepére szállítják őket, étlenszomjan ott hagyják őket az elrettentés jegyében. De vannak ennél, mondhatjuk, hogy európai szempontból érzékenyebb példák is. Például azt láttuk idén év elején,
hogy Málta, amely kiegyezett a Líbia hozzá közelebb eső keleti felét uraló Haftar tábornokkal, azért, hogy védje a partjait, beengedte gyakorlatilag a saját felségvizeire a különböző líbiai milíciáknak a hajóit, akik onnan éles lőfegyverrel kényszerítették vissza a líbiai vizekre az irreguláris migránsoknak a hajóit. Tehát azt látjuk, hogy Európa elkezdte kiszervezni nagy léptékkel a partvédelmét, a határvédelmét, és az észak-afrikai rezsimek teszik a dolgukat a maguk eszközeivel. Mindezzel együtt készült erről felmérés is, mekkora a kivándorlási kedv ezen a kontinensen, tehát észak-afrikai részen elsősorban. Ugye említette korábban, hogy készült erről még felmérés is. Az Arab Barométer 2 évente teszi nyilvánossá az erre vonatkozó felméréseit, és azt látjuk, hogy 2020 óta egyre nő a migrációs kedv, 2020 óta 10%-ot nőtt a migrációs kedv az észak-afrikai közel-keleti országok fiataljai körében. Tunéziában a lakosság 46%-a, a fiataloknak pedig 71%-a gondolkozik az emigráción. Libanonban 58% ez az arány, Marokkóban 55%, Jordániában 54%, és általában a megkérdezetteknek a fele az irreguláris úttól sem riadna vissza. 90%-ban, országtól függ persze, hogy hol milyen súlyozással, de 90%-ban általában a gazdasági jogok állnak emögött, hogy egyszerűen fiataloknak teljes generációja van a passzivitásra kárhoztatva, hiszen a helyi munkaerőpiac olyan strukturális problémákkal küzd, ami miatt nem tud lehetőséget kínálni nekik, ezáltal fiatalok esetében egyébként ez már az arab tavasz idején is egy komoly kiváltó oka volt annak a felfordulásnak, ami keletkezett. Tehát rendszeres az, hogy fiatalok 30-35 éves koruk előtt nem tudnak megházasodni, mert nem tudják azt az anyagi bázist megteremteni, ami ennek az előfeltétele ezekben a konzervatív társadalmakban, tehát hatalmas a társadalmi frusztráció, és azt látjuk, hogy az úgynevezett arab tavasz óta a különböző rezsimek ezekben az országokban egyre erősebb, egyre keményebb eszközökkel próbálják visszaszorítani, vagy valamilyen módon kordában tartani a lakosságot, tehát a politikai, társadalmi környezet is egyre rosszabb ezekben az országokban. Hol vannak még potenciális kibocsátó országok, amelyekről most talán még nem beszélünk, esetleg önök kutatók, ahonnan még nem érkeznek legalábbis tömegével migránsok, de ahol baj van, vagy baj lesz, tehát amelyekkel számolni kell? A helyzet az, és most minden kutató ellen beszélek, hogy jósolni nem tudunk mi sem, de utólag nagyon jól el tudjuk magyarázni, hogy mik voltak a kiváltó okai egy folyamatnak. Tehát azt látjuk, hogy jelenleg a teljes észak-afrikai régió, szinte a teljes közel-kelet, a Közép-Ázsia, a Száhelövezet és Szubszaharának jelentős része potenciális kibocsátó. Az mindig változik, hogy éppen hol a legrosszabb a gazdasági helyzet, és hogy honnan érkeznek a legtöbben. Azt látjuk, hogy Európában jelenleg körülhatárolható erősen, hogy mely helyekről jönnek, ilyen például Szíria, ilyen Afganisztán, egyre inkább ilyen Törökország, és a Száhel országok is, illetve Tunézia, amely szintén egy jelentős kibocsátó. És tegyük hozzá, hogy ezen országok közül Szíria és Afganisztán volt az, ahol korábban volt katonai vagy hadi cselekmény, de a tálib hatalom átvétel óta Afganisztánban gyakorlatilag stabil a helyzet, tehát biztonság van, a gazdasági helyzet katasztrofális, tehát ezért nagyon sokan szeretnének kivándorolni, meg persze megváltozott a politikai környezet, ami sokakat frusztrál. Szíriában pedig 2020-ban elhallgattak a fegyverek, azóta viszont a gazdaság mélyrepülésben van, a lakosság 80%-ának problémát okoz az alapvető élelmiszer megvásárlása, tehát ott is erős a migrációs kedv, és akkor még nem is beszéltünk a Törökországban élő 3,5 millió szíriairól, akik körül szintén egyre inkább szűkül az élettér, mivel a társadalom egyre elutasítóbb, a gazdaság egyre kevésbé szívja fel ezt a potenciális, alapvetően fiatal munkaerőbázist, és ők is egyre nagyobb arányban szeretnének Törökországból Európa fele menni, hiszen haza nem mehetnek. Hol vannak még ekkora menekülttáborok, menekült közösségek, úgy, mint ahogy például Törökországban?
Hát a Közel-Keleten számos helyen. Tehát gondoljunk arra, hogy például jelenlegi a gázai övezetben, ahol a harcok folynak, a gázai övezet lakosságának 80% alapvetően belső menekült, vagy 80% a Gáza mindenkori lakosságának olyan, aki menekült státuszban van az ENSZ szerint, de itt akár gondolhatunk Egyiptomra is, ahol hozzávetőleg 6 millió szubszaharai él, tegyük hozzá nem túl jó körülmények között, a többi észak-afrikai ország pedig jellemzően tranzitországnak számít. Vannak természetesen máshol is jelentős menekült közösségek. Például Libanonban a 4,5 millió libanonira jut 1,5 millió szíriai és közel fél millió palesztin menekült. Az ő gazdasági helyzetük meglehetősen rossz, ugyanakkor itt a földrajzot mindig érdemes figyelembe venni, hiszen Libanonból Szírián keresztül nehezebb eljutni Törökországba, törökök védik a határt, tehát Libanonból Ciprus felé tudnának esetleg indulni ezek az emberek, Ciprussal viszont van megállapodás Libanon között, tehát ott ezt visszatartják, és hát Jordániában is, ahol egyébként 54%-os a fiatalok körében a kivándorlási kedv, ott is van 700 000 szíriai menekült, de hát Jordániából a földrajzi adottságok miatt nekik sem lenne egyszerű eljutni Európába. Hogyan látja az Európai Unió és Törökország együttműködése, megállapodása, az garantálja azt, hogy Törökországból ez a sok millió irreguláris migráns nem fog tudni eljutni Európa mélyebb régióiba? Törökország megtesz mindent, ami tőle telik, tökéletes határvédelem ugyanakkor nincs. Törökország azért különösen mindent megtesz, hogy csökkentse az utánpótlást. Tehát az iráni határon, ahonnan az afgán menekültek érkeztek, immár kerítéssel vigyázzák a határt. Szíriával és Irakkal közös határszakaszok jelentős részén nem is kerítés, hanem fal van, ahol ez egy katonai zóna, innen nagyon kevés az objektív tájékoztatás, de ha különböző szíriai fórumokat követünk az interneten, akkor tudjuk azt, hogy ezen a határszakaszon éles lőfegyverrel védik a törökök az országuk területét, és egyébként nagyon drága átjutni, tehát egy ilyen hozzávetőleg 2000 eurót, dollárt kérnek el az embercsempészek a szírektől azért, hogy Szíriából Törökországba vigyék őket, ennél jóval olcsóbb az egész Balkánon átjutni. Tehát ez egy veszélyes határszakasz, a törökök megtesznek mindent, de nincs tökéletes határvédelem. Azt látjuk, hogy a Frontex idei adatai szerint az év első felében 57%-kal, hozzávetőleg 30 000 főre nőtt azoknak a száma, akik a kelet-mediterrán útvonalon, tehát Törökországból a görög partokra indulnak neki. A törökök megtesznek mindent azért, hogy visszafogják, de ez nem működik, tehát nincs tökéletes határvédelem. A másik része az a dolognak, hogy a különböző határőrrezsimek, mint Törökország, Marokkó, Egyiptom, Tunézia szeretik megkérni a szolgáltatásuknak az árát, és időről időre szeretik ezt újra alkudni. Tehát amikor Marokkóban például egyik spanyol enklávéba, Ceutába hirtelen megindulnak a tömegek, az általában jól jelzi azt, hogy a spanyol kormány szeretne valamit, a marokkói kormány szeretne valamit a spanyolokkal elérni. Vannak viszont már beengedett irreguláris migránsok Európában. Németország erre reagálva újra bevezeti a teljes határellenőrzést, közben Üzbegisztánnal tárgyal egy speciális csoportról, a bűncselekményt elkövető afgánok kitoloncolásáról. Ez is azt jelzi, hogy ha visszanézünk 2015-ig, mostanában erőteljesen változik Európa vezető hatalmainak hozzáállása a migrációhoz? Németország kapcsán érdemes a retorikára is odafigyelni. Látjuk azt, hogy például Olaf Scholz egy baloldali kancellár sokkal határozottabb retorikát folytat a migrációval szemben, mint Angela Merkel, aki pedig konzervatív volt. Legutóbb a választásokon 2 tartományban is kiemelkedően jól szerepelt az AfD. A fősodratú politikai elit tart attól, hogy a társadalom és ezáltal a politika is jobbra tolódik, ami azt jelenti, hogy a fősodor kezdte magáévá tenni a korábban szélsőségesnek ítélt jobb oldal egyes programpontjait. Németországban azt látjuk, hogy a közelmúltban 2 héttel ezelőtt 28 afgánt ültettek repülőre, olyan afgánokról van szó, akik bűncselekményt követtek el, és küldték haza őket közvetlenül Afganisztánba. Tegyük hozzá, hogy Németország és a tálib kormány között nincsen diplomáciai kapcsolat, ez egy
titkos tárgyalás keretében történt ez a megegyezés, amit Katarban folytattak. Feltételezhető, hogy a gazdasági problémákkal küzdő tálib kormány a politikai legitimáció reményében és gazdasági előnyök reményében fogadja vissza az állampolgárait, de hát gondoljunk bele, hogy korábban Németország ettől elzárkózott emberi jogi okokra hivatkozva, de a közelmúltban egy Mannheimi bíróság kimondta azt, hogy egy szíriai állampolgár esetében, hogy nem jogosult védelemre, és haza kell térnie Szíriában. Ez is precedensértékű döntés, hiszen mégiscsak azt látjuk, hogy hát Szíriával is hasonló módon áll az országhoz Németország, mint Afganisztánhoz, tehát nincs kapcsolatban a kormánnyal, és veszélyes országnak tartotta egészen idáig. De hát a német kormányon valóban nagy a nyomás, hiszen tavaly hozzávetőleg 380 000 ember adott be menedékkérelmet az országban, és ebből 266 000-en nem rendelkeznek dokumentációval. Ami azt jelenti, hogy a kitoloncolásuk is nehéz, mert hát hova toloncolnák ki őket, illetve ha még tudják is, hogy hova, akkor is kell ehhez egy fogadófél, ami megint csak diplomácia és egyéb megállapodásoknak a függvénye, hogy ez sikerül-e elérni ezt a fajta kapcsolatot. Tehát Németországon is egyfajta nyomás van, és a németek is a maguk módján próbálják feltartóztatni ezt az emberáradatot. Üzbegisztánnal azért tárgyalnak, mert az egy jó közvetítő ország, Németország és a tálibok között? Igen, Üzbegisztán ezért merült fel, de a későbbiekben, legalábbis amennyiben hinni lehet a híreknek, elakadt ez a tárgyalás Üzbegisztánnal, és ezt követte ez a közvetlen transport Afganisztánba. Meglátjuk, hogy Németország és Üzbegisztán hogyan tud megállapodni. Általában az szokott a fő megállapodás lenni. Üzbegisztán kapcsán például az egyik sarokpontja ennek a megállapodásnak, hogy Németország Üzbegisztánból munkaerőt fogadna, és akikért cserébe, az ő fogadásukért cserébe Üzbegisztán fogadná az afgánokat, akiket aztán majd ő a saját belátása szerint vagy Afganisztánba nyomna vissza, vagy a saját területén állomásoztatna. Az a projekt, az az elképzelés is kudarcba fulladt, hogy Nagy-Britannia és Dánia Ruandába küldeni az illegális bevándorlókat? Hol tart ez? Számos akadályba ütközött ez brit részről, hiszen a brit legfelsőbb bíróság, illetve európai bíróságok is elkaszálták a brit tervet, és azt látjuk, hogy a munkáspárt egy az egyben lemondta ezt a tervet. Tehát ők azt mondják, hogy gyakorlatilag az embercsempészek elleni harcra koncentrálnának a jövőben, és nem feltétlenül Ruandára. Ugyanakkor azt látjuk, hogy Olaszország kapcsán, Olaszország-Albánia viszonylatában ez a gondolat működni látszik, mégpedig az, hogy az menekült státuszra nem jogosult Európán kívüli bevándorlókat egy unión kívüli ország területén állomásoztatnának, amíg nem döntenek az ő státuszukról, majd aztán valahova küldenék őket. Tegyük hozzá, hogy az olasz-albán megállapodás sem jelent megoldást, hiszen ez a 3 befogadó központ, amiről szó van, ami olasz pénzből épül jelenleg Albániában, gyakorlatilag annyi embernek a befogadására alkalmas, amennyi 1, maximum 2 hónap alatt érkezik Olaszországból. Ez sokkal inkább egy precedensértékű döntés, aminek az elrettentés a célja. Kérdés, hogy ez mennyire fog beválni. Ez miért éri meg, ez az együttműködés az albánoknak? Pénzért. Nagyon egyszerű a válasz, tehát itt olyan országokról van szó, amelyek gazdasági nehézségekkel küzdenek, és ahol amelyek különböző javakat, támogatást, akár politikai támogatást várnak az európai országoktól. Ilyen gyakorlatilag, de nem csak Albánia, hanem az egész észak-afrikai régió, ahol az új arab rezsimek gyakorlatilag rá vannak szorulva arra, hogy legitimitást kapjanak az európai országoktól, és szeretnék, ha az európai országok nem akadékoskodnának, amikor mondjuk alkotmánymódosítás történik az elnöki hatalom kiterjesztése céljából, hanem azt mondanák, hogy nekik az tökéletesen megfelel, ha erős rezsimek vannak ezekben az országokban, akik őrzik a határt. Azt tudja érzékeltetni esetleg számokkal vagy arányokkal, hogy Olaszországot most mennyire terheli meg a migrációs nyomás és annak mindenféle következménye? Olaszországban volt egy jelentős visszaesés. 64%-kal csökkent az idei évben, az idei év első felében a tavalyi év hasonló időszakához képest az érkezőknek a száma. Ez elsősorban annak köthető, hogy Giorgia Meloni
olasz miniszterelnök és Kais Saied tunéziai elnök számos megállapodást aláírt, különböző gazdasági megállapodásokat, migrációs megállapodásokat. Itt érdekessége volt ezeknek a folyamatoknak, tárgyalásoknak, hogy ha csak a retorikát figyeljük, akkor ezek kudarcosak voltak, hiszen Kais Saied folyamatosan, következetesen amellett érvelt, hogy az ország nem fogja visszafogadni a szubszaharaiakat, az ország nem lesz ennek, a Tunézia nem lesz egy lerakóterepe Európának, ehhez képest azt látjuk mégiscsak, hogy csökkentek a számok, tehát itt is feltételezhető, hogy a tunéziai elnök retorikája sokkal inkább szól a tunéziai közvéleménynek, semmint az európai félnek, és a valóságban viszont teszik azt, amit kérnek tőlük. Mert hogy a közvélemény is változik, nem? Bizonyára nem csak Tunéziában, hanem lehet, hogy már Németországban is mást gondol, vagy mást vár el a kormányától a lakosság, mint 2016-ban. Minden országban változik a közvélemény, az ön által említett Tunéziában is. Tehát Tunéziában, ha hivatalos adatoknak hinni lehet, ritkán lehet hinni az észak-afrikai országban a hivatalos adatoknak, de tegyük fel, hinni lehet, 24 000 szubszaharai tartózkodik az országban. Ezzel együtt mégis kiemelt politikai téma a szubszaharai illegális migráció az országban, olyannyira, hogy az Európában, az európai jobboldal körében népszerű Great Replacement, vagy nagy lakosságcsere elmélet immár Tunéziában is virágzik, és gyakorlatilag, ha nem is egy általános vélekedés, de egy fősodratú médiában rendszeresen ismételt érvelés, hogy vannak bizonyos erők, akiknek az a céljuk, hogy Tunéziának megváltoztassák az arab-muszlim-berber karakterét, vagy a történelmi karakterét, amit ők ennek tartanak, és szubszaharaiakkal cseréljék le a lakosságot. Franciaország honnan hová jutott el mostanra a migráció megítélésében és kezelésében? Franciaország és általában a nyugat-európai országokban azért másabb ez a helyzet, mint Közép-Kelet-Európában, itt nálunk, mert náluk ez egy történelmi gyakorlat és tapasztalat. Tehát nem 2015-ben robbant be a történelem az országban, hanem már a 60-as években, amikor is különböző munkaerőkölcsönzési szerződések keretében, vagy adott esetben a volt gyarmatbirodalmakról érkezni kezdtek emberek ezekbe az országokban. Tehát Franciaországban azt látjuk, hogy ott egyébként is, tehát van egy társadalmi probléma, egy társadalmi feszültség a külvárosok miatt, azok miatt a társadalmi problémák miatt, amelyek alapvetően a közbiztonságra is kihatnak, vagy inkább most már a nemzetbiztonságra is kihatnak, és alapvetően a széles, nem Európából származó tömegek integrációja körülötti kérdéskör már a 90-es években is nagyon foglalkoztatta a francia közéletet. Ugyanakkor az elmúlt időszakban ott is megnövekedett a friss bevándorlás. És a francia politika, a fősodratú francia politika legalábbis élesen külön választja a régi migráció problémáit és az új migráció problémáit, abból az egyszerű okból kifolyólag, hogy a régi migránsoknak, vagy hát most már franciáknak francia állampolgárságuk van, ezáltal politikai tétje van annak, hogy hogyan állnak bármiféle integrációs kérdéshez. Tehát hiszen szavazhatnak. Így van, tehát ott a legapróbb kérdés is szakpolitikai kérdés. Tehát az elnökválasztási kampányban például nagyon nagy médiavihar volt körülötte, és talkshowban vitatkoztak akörül a különböző jelöltek, képviselők, hogy bizonyos politikai pozíciókat, érzékeny pozíciókat betölthetnek kettős állampolgárok, hiszen rengeteg volt gyarmati lakó, illetve az ő gyermekeiknek van állampolgársága, és például a marokkói állampolgárságról le se lehet mondani. Hatalmas viták voltak körül, tehát nem a migrációról, meg integrációról, hanem egy apró-apró szakpolitikai kérdésről. Ugyanakkor, ha megnézzük a frissen érkezőket, az egy más kérdés Franciaországban is, hiszen velük szemben azért könnyebb fellépni, hiszen ők még nem rendelkeznek állampolgársággal, de ugyanakkor az ottani baloldal és az ottani emberi jogi szervezetek ezzel kapcsolatban is megnehezítik a fellépést, és azt láttuk, hogy Emmanuel Macron, aki egy liberális, középutas politikushoz képest meglehetősen kemény migrációs politikát akart keresztülverni, részleges sikerrel járt végül is ebben, minden szigorítás nem ment át az alkotmánybíróságon, és hát Franciaországban a frissen érkezők a hétköznapokban is problémát jelentenek, hiszen gondoljunk arra, hogy hivatalos becslések szerint 700 000 és 1 millió közöttire tehető azon úgynevezett sans-papier, papír nélküli
embereknek a száma, akik Franciaországban megérkeztek, majd aztán eltűntek a hatóságok radarjáról, de alapvetően el kéne hagyniuk az országot. És hát az ő jelenlétük a belvárosokban is érezhető. A legutóbb a nemzetközi sajtóban ez az olimpia kapcsán, az olimpia előkészületei kapcsán volt téma, amikor is több ezer embert fogdostak össze Párizs belvárosában a hatóságok, és szállították őket a peremvidékekre. Európai körképünknek a végére érkezve a skandináv bezzegországokban is szembe jött már a lakossággal és a kormányokkal a migrációs valóság? Hol, milyen mértékben? Tehát Norvégiában ez egy sokkal kevésbé meghatározó probléma. Dánia kapcsán azt látjuk, hogy Dánia meglehetősen különutas politikát folytat ebben. Dániáról tudni kell, hogy az egyik legszigorúbb migrációs politikát folytatja az egész Európai Unión belül. Dániában egyébként ezt úgy magyarázzák meg, egy szociáldemokrata köntösbe csomagolva, hogy a dán szociáldemokrácia alapvetően arra épül, hogy az emberek, a társadalomnak a tagjai bíznak egymásban, ezért fizetnek adót is, mert tudják, hogy jó helyre kerül, és ez a szociáldemokrácia nem tartható fent, amennyiben emberek nem osztják a közös értéket, ergo mit kell tenni? El kell érni, hogy alkalmazkodjanak. Tehát Dánia nagyon szigorú politikát vezetett be, az úgynevezett gettók felszámolására vonatkozó törvényekkel bizonyos területeken nem lakhatnak x számnál magasabb arányban bevándorlók, iskolákban szintén kvótákat vezettek be. Ahol a Skandináviában problémás a helyzet, a Svédország elsősorban, tehát azt látjuk, hogy a 10,6 millió svédből immár 2,16 millióan születtek Svédországon kívül, az országnak nagyon gyorsan változik a demográfiai profilja, és hát persze a bűnözés is elszabadult, amely részlegesen azért a bevándorláshoz köthető, hiszen azt látjuk, hogy a különböző bűnbandáknak a 90%-a a tagjaiknak külföldi, a 90%-nak 80%-a pedig afrikai vagy közel-keleti, és hát a svéd rendőrség adatai szerint 14 000 bandatag van Svédországban, 43 000 ember van, aki kötődik valamilyen módon a bandákhoz, és velük szemben 22 000 rendőr áll, és tehát az elmúlt években emelték meg 7 000-rel a rendőröknek a számát, tehát most már 22 000 rendőr áll, tehát ott jelentős problémával, kihívással néznek szembe a hatóságok, különösen azért, mert itt a bandatok is fiatalok, tehát 28 év az átlag korosztálya körükben, Európán belül már csak Albániában követnek el több lőfegyverrel, vagy Albániában van több lőfegyverrel elkövetett emberölés, mint Svédországban, az egész világon belül csak Mexikóban van több kézigránátos merénylet, mint Svédországban, tehát Svédországban elég komoly és problémás a helyzet. Ahol nem működik, ott a gyakorlatban, a mindennapokban mi az integráció kudarca? Ennek számos szintere van, és minden országban mást jelent az integrációnak a kudarca, hiszen minden Európában nemzetállamok vannak, és minden nemzetállamban mást jelent a nemzetállamiság, és mást jelent a nemzeti identitás. Tehát Nagy-Britanniában, ahol a britség soha nem kötődött az etnikumhoz vagy a valláshoz, egészen más dolog britnek lenni, tehát könnyebb ott egy hindu-indiainak britnek lennie, vagy egy pakisztáni muszlimnak britnek lennie, mint Németországban mondjuk egy lengyelnek németté válnia. Tehát ahol a Németországban alapvetően mindig is kötődött valamilyen módon a származáshoz a nemzeti identitás. Tehát minden országban ez máshogy néz ki, máshoz kell a bevándorlóknak alkalmazkodnia. Az, hogy az integráció általánosságban elbukott, azt nem lehet igazából kijelenteni szinte egyik európai országban sem, hiszen noha mi általában a bevándorlókról szoktunk beszélni, legalábbis ilyen nagy narratívában, a bevándorló közeg mindenhol meglehetősen heterogén, különböző időszakokban, különböző mennyiségben érkeztek emberek, különböző társadalmi helyzettel rendelkeztek, mielőtt megérkeztek volna. Tehát azt látjuk, hogy a bevándorlók sem alkotnak egy homogén közeget. Azt viszont ki lehet jelenteni, hogy a bevándorlók egyes részei, jól körülhatárolható csoportjai esetében problémás az integráció. Hogy ez mit jelent, azt mondom, tehát minden országban mást gyakorlatilag, de hogyha
alapként azt vesszük, hogy mondjuk integráltnak tekinthető az, aki elhelyezkedett a munkaerőpiacon, aki megtanulta a nyelvet, aki alapvetően nem követel bűncselekményt, akkor azt mondhatjuk, hogy a bevándorlóknak hát több mint 80%-a integrálódott ilyen módon. Az más kérdés persze, hogy mennyire érzi magát az adott országhoz tartozónak, és hogy mennyiben erősíti ő a nemzetnek a kohézióját a maga identitásával. Tehát összességében azt mondanám, hogy ez egy nagyon tág kérdés, számos szintere van, de azt ki lehet jelenteni, hogy egyes csoportok körében problémás az integráció. Ez leginkább akkor jellemző, amikor alacsony társadalmi státuszú emberek érkeznek Európán kívüli országokból nagy számban, ergo vannak annyian, hogy ne kelljen feltétlenül alkalmazkodniuk a többségi társadalomhoz, meglegyenek a nyelv elsajátítása nélkül is, lakhelyüket tekintve zárványokat alakítanak ki, tehát ilyen esetekben problémás tud lenni az integráció. Mi, európaiak, benszülöttek, őslakosok, nem tudom, hogyan nevezzem még, mit várunk el valójában az érkezőktől? Érkezzenek bár illegálisan is, de hogyha itt valamilyen státuszt kapnak, akkor úgy általában az európai lakosság megelégszik azzal, hogyha az illető megtanulja a közösség nyelvét, a többség nyelvét, elhelyezkedik, becsületesen dolgozik és betartja a törvényeket, vagy várunk tőlük az életmódjukat, a kulturális szokásukat, netán a vallás gyakorlásukat illetően is mélyebb integrációt? Itt megint csak az a kérdés, hogy mely országról beszélünk. Tehát míg például Nagy-Britanniában mindig is nagyobb lehetőség volt az önrendelkezésre, addig például Franciaországban az asszimilációs modell, ami alapja a francia államiságnak, ott nem férnek bele az egyéb különutas dolgok, ott nem férnek bele a nyelvi zárványok, ott alapvetően egyfajta asszimilációt vár el. Érdekes is, hogy nem is az integráció, hanem az asszimiláció szót használja. Tehát a beolvadás szót használja ön is. Igen. És akkor itt vannak persze azok az országok, mint például Németország, ahol szintén jelentős számú külföldi van, ahol egy máig el nem döntött kérdés az, hogy mit jelent az integráció, mit jelent az asszimiláció, vagy mit jelent németnek lenni, hogy egy harmadgenerációs török német-e, vagy nem. És akkor itt persze különböző víziók csapnak össze a németség körül. A párhuzamos társadalom ismét egy olyan kifejezés, amelyet sokat használunk. De hogyan néz ez ki a mindennapokban, a gyakorlatban? Ahol párhuzamos társadalom van, azt hogyan kell elképzelni? A párhuzamos társadalom, tehát a Parallelgesellschaft, ez német eredetű koncepció, nem véletlenül, hiszen Németországban az államhatalom az hagyományosan történelmileg erős, alapvetően elvárják azt, hogy az emberek az államhoz forduljanak. A párhuzamos társadalom az gyakorlatilag azt jelenti, hogy bevándorlóknak egy jól körülhatárolható csoportja elkezdi megszervezni a maga párhuzamos intézmény rendszereit, aminek a törvényein belül ők ott élik az életüket, és alapvetően egyfajta szegregációt jelent a többségi társadalomtól, de tegyük hozzá, hogy tökéletes szegregáció Európában nincs, már csak a gazdasági vonatkozások miatt sem, tehát alapvetően azt látjuk, hogy kialakulnak olyan kulturális közegek, kialakulnak olyan lakóhelyek adott esetben, ahol az ott lakóknak a normái érvényesülnek, de azt nem jelenthetjük ki, hogy ezeken a területeken nem érvényesek az államnak a törvényei, de azt például gyakran megtörténik, hogy például bajos ügyekben, emberek közti olyan ügyekben, aminek polgári peres eljárásnak kellene lennie, ott helyi autoritásokhoz fordulnak, akik leközvetítik a békét a problémás felek között. De itt akkor megint a nemzetállami keretek merülnek fel, hiszen azt látjuk például Nagy-Britanniában, ha maradunk a bíróság példájánál, a mediációnak mindig is volt helye. Tehát alapvetően volt arra lehetőség, hogy két keresztény ember a paphoz forduljon, két zsidó ember a rabbihoz, két ateista ember egy szekuláris közvetítő ügynökséghez. Ilyen körülmények között két muszlim fordulhat egy sejkhez is. Németországban, ahol megint csak az erős államhatalom a meghatározó, ott ez nem fér bele, már pedig azt látjuk, hogy különböző bevándorló csoportoknál, ahol a közösségi szellem mai napig meghatározó, ott
élnek ezek az intézmények. Mennyiben más ez az európai helyzet, mint az Amerikai Egyesült Államokban? Ott is vannak olyan közösségek, amelyek tagjai adott esetben még angolul sem beszélnek, nemzedékeken keresztül megszervezik magukat, amit csak lehet saját maguk között intéznek el, és bár kétségkívül rendkívül súlyos problémákkal küzdenek, de meglehetősen régen működik, és senki nem vonja kétségbe például azt, hogy ők amerikaiak. Tegyük hozzá, amit talán kevesen tudnak, hogy az Egyesült Államokban például nincs hivatalos nyelv. Tehát egy amerikai iskolában, ha hirtelen sok lesz a spanyol, és ők megszervezik maguknak, akkor onnantól kezdve lehet spanyolul az oktatás. Tehát ez az Egyesült Államokban nem alkotmányos kérdés, Európában az. Tehát Európában ez kifejezetten egy nem kívánatos dolog, az amerikai rendszer ennek teret ad. Ugyanakkor azt látjuk, hogy az Egyesült Államokban azért mások a léptékek. Tehát ott jobban elférnek? Gyakorlatilag igen, tehát ott autó nélkül általánosságban azért nehéz közlekedni, tehát ott alapvetően jobban eloszlik a térben ez a helyzet is, tehát egy latinok által lakott környék nem érinti különösebben egy európainak a hétköznapjait, vagy bocsánat, egy európai gyökerű amerikainak a hétköznapjait, mert igazából távol esik tőle. De egyébként, ami nagyon fontos különbség az Egyesült Államok és Európa között, és talán ez az egyik legkardinálisabb kérdés az integráció szempontjából, hogy az Egyesült Államokban nincs szociális védőháló, és nincs segélyezés. Tehát, vagy legalábbis sokkal szűkmarkúbb, mint Európában. Tehát, hogyha az Egyesült Államokban megérkezik egy bevándorló, akkor neki dolgoznia kell, ha nem szeretne éhen halni. Európában ez nem így van. Tehát Európában, ha valaki megérkezik egy menedékkérő, akkor minimum 3 hónapig ellátásra jogosult, aztán utána majd elintézi a dolgát, de a legtöbb országban a későbbiekben sem engedi el az ő kezét a rendszer, tehát a gyermekei ingyen oktatást kapnak, ő ingyen egészségügyi ellátást kap, az Egyesült Államokban ez nem így van. Európában tehát sokkal kisebb az inspiráció arra, hogy valaki minél hamarabb munkába álljon, vagy minél hamarabb része legyen a társadalomnak. Ennek ellenére ön is említette, hogy a többség közülük is próbálkozik az integrációval, vagy akár asszimilációval, de beszéljünk a kisebbségről. Jellemzően kikből, hogyan, miért lesznek radikálisok, akár terroristák a bevándorlók közül. Mi viszi rá őt, idevágyott Európában, erre az életszínvonalra, erre a közösségre akár, és mégis ellene fordul. Ennek nyilvánvalóan van egy oka, vagy több. Hogy ezt a választ megértsük, hogy vissza kell mennünk a kibocsátó országokba. Azt látjuk, hogy a kibocsátó országokban, most a muszlim országokról beszélünk, a vallás az természetes, integráns része a társadalomnak. Tehát a sejk, az imám az ott egy közösségi szereplő, aki mondjuk a politika és a társadalom között egy közvetítő szerepet tölt be, egyfajta autoritás, a vallásosság az egy népi vallásosság, ami alapvetően helyben fejlődött ki évszázadok során. Európában ez nincs meg. Tehát amikor Európába megérkezik egy muszlim, vagy akár személyében, akár közösségében, olyan kihívásokkal néz szembe, amikkel korábban nem nézett szembe, Európában pedig nincs államilag felügyelt muszlim vallásgyakorlás, vagy legalábbis nagyon kismértékben. Az arab országban egyébként vallásügyi minisztériumok alá vannak rendelve a vallási ügyek, Európában ez nincs meg. Innentől kezdve az Európában élő muszlimok körében kialakulhat egyfajta identitásbeli vákum. Nincs olyan, aki alapvetően kézben tudná tartani Európában az iszlámot, hiszen az iszlám, legalábbis annak a többségét adó szunnita iszlám, az olyan, mint a protestantizmus, decentralizált, helyi csoportok vannak. Lehet, hogy valakinek van egy véleménye, egy vallástudónak, de egy másik vallástudónak lehet gyökeresen ellentétes véleménye, ugyanolyan legitimitással. Tehát Európában azt látjuk, hogy nincs meg az a fajta visszatartó erő, nincs meg a természetes fejlődése a vallásnak, és maguk a muszlim közösségek is atomizáltak. Tehát míg mondjuk egy arab országban egy fiatal radikalizálódni kezd, akkor a családja jó eséllyel helyre fogja pofozni, tudván, hogy akkor őket is zaklatni fogják a titkosszolgálatok, hogyha egy radikális termel ki a család, és ez nem hiányzik senkinek, tehát ott nagyobb a visszatartó erő. Európában, Hollandiában, Franciaországban gond nélkül megtörténhet az, hogy egy fiatal elköltözzön mondjuk a szüleitől, hasonló radikálisokkal találkozzon, és vannak is olyan irányzatok, amelyeket az iszlám világon belül nem tűrnek meg, tűzzel vassal üldözik őket, a követőiket, pláne hirdetőiket börtönbe zárják.
Európában ezek az irányzatok nagyon sokáig szabadon tudtak terjedni a liberális jogrendnek köszönhetően, és tudtak híveket találni, és ezek egy olyan ilyen fundamentalista, vagy ilyen eszencialista megközelítéssel állnak az iszlámhoz, azt mondják, hogy egy muszlim bevándorlónak, hogy te nem marokkói, pakisztáni, bármi egyéb vagy, hanem muszlim. És egy olyan képet adnak neki, vagy olyan identitásképet, ami egyszerű választ ad a bonyolult kérdésekre. Nem kell gondolkodnia innentől kezdve, hogy akkor ő kicsoda, ő egyszerűen csak muszlim, és persze itt jön be a képbe a személyes attitűd, hiszen ha egy alapvetően békés attitűdű ember lesz fundamentalista, akkor ő valószínűleg a fundamentalizmusában is békés lesz, és majd be fogja azzal érni, hogy megnöveszti a szakállát, imádkozik, böjtölget, és akkor úgy ő ezzel megvan. Viszont, hogyha egy nem békés attitűdű ember ebből lesz fundamentalista muszlim, akkor valószínűleg ő ezt a békétlen, agresszív attitűdét egy vallási keretbe fogja beszervezni, és gyakorlatilag ilyenkor látjuk a problémát és nemzetbiztonsági veszélyt jelentő radikálisokat, iszlamistákat. Ilyenkor társakat keres, megerősítést keres a saját elveihez, és hát ahhoz, hogy a tettek mezejére lépjen? Természetesen a megerősítésre szükség van. Minden esetben a mostani világban persze, mi régebben a különböző mecsetekben radikalizáltak, ha nem is a szószékről hirdettek radikális tanokat Európában, de mondjuk mecsetekben lévő ilyen olvasókörökben terjedtek ezek az eszmék, ma már ott van az internet. Tehát alapvetően egy fiatalnak nincs szüksége fizikai közösségre ahhoz, hogy ő társakra, bátorítókra leljen, hogyha radikális irányba lépett. Az sem védi meg ettől, hogyha munkát kap, és persze rögtön adódik a kérdés, hogy munkaerőpiacon jól használható képességekkel rendelkező emberek érkeznek? Itt azért különböző témákról van szó, tehát a radikalizmus az egyfajta személyes attitűd, de az tény és való, hogy nagyon sok radikális, mondjuk terrorista alapvetően elbukik a világi életben, mielőtt erre az útra lépne, tehát sokszor van olyan, hogy vagy többet generációs bevándorlóként a társadalmat okolja vélt vagy valós okokból az ő maga kudarcáért, és akkor így próbál egy önbizalommal teli identitást felépíteni magának, de persze vannak olyanok is, akik megérkeznek Európába, úgy, hogy hisznek az európai álomban, hiszen akik már Európába előttük érkeztek, a közösségi médián jellemzően sikert kommunikálnak, tehát jellemzően szép autókkal fényképezkednek, jó ruhákban, mutatva azt, hogy ők megcsinálták magukat, hiszen beismerni azt, hogy nem sikerült nekik. Ez egy nagy kudarc és egy nagy arcveszteség a társadalom számára. Tehát jellemző sikerkommunikáció zajlik, megérkezik valaki, rájön, hogy az európai álom az nem egy olyan egyszerű dolog, mert nem lesz megbecsült tagja a társadalomnak, mert dolgoznia kell, mert rossz a klíma, mert hiányzik a családja, számos egyéb probléma éri, vagy trauma éri, és elkezd valahol bátorítást keresni. És ez lehet adott esetben egyfajta vallási radikalizmus, és hát itt jön be megint a személyes attitűdnek a kérdése, hogy nála ez hova fog vezetni. Az európai hatóságok pedig kijelenthetjük, hogy tehetetlenek szinte, hiszen a 2016-17-es terrorhullámok során tény és való, hogy a titkosszolgálatok kaptak jogi felhatalmazást, vagy a jogi környezeteket átalakították a nyugati országokban, kaptak anyagi juttatásokat, tehát tudják monitorozni a nagyobb szerveződéseket, de a magányos őrültekkel szemben védtelenek, hiszen nem zajlik olyan kommunikáció egy magányos ember részéről, ami alapján őt ki lehetne minden esetben szűrni. Tehát azt látjuk, hogy az európai országok gyakorlatilag védtelenek ezzel a jelenséggel szemben. Budapest belvárosában szemre 10-ből 8 ételfutár ázsiai. A vendégmunkás miért illeszthető be jobban a társadalomba, mint az irreguláris bevándorló? És ez nálunk van csak így, vagy más országokban is? Hát a vendégmunkás bizonyos keretrendszeren belül érkezik, tehát nem random érkezik, hanem legálisan papírokkal? Van egy közvetítő cég jellemzően, aki kap egy megbízást a megrendelőtől, hogy akkor bizonyos munkakörben szeretne embereket hozni, és jellemzően vannak az egész rendszerben garanciák. Tehát eleve a munkaközvetítőnek az az érdeke, hogy pixisben maradjon. Tehát, hogy olyan embereket szállítson, akik beváltják a hozzájuk fűzött reményeket, és akkor folytathassa a bizniszét. Akik érkeznek, azok pedig tisztában vannak azzal, hogyha
eltűnnek a rendszer elől, vagy haza kell jönniük bármilyen probléma miatt, akkor jelentős anyagi veszteségeket kell elkönyvelniük. A másik pedig az, hogy itt látszik a dolognak a vége, tehát egy vendégmunkás munkavállalási engedélye, különösen a magyar szabályozásban maximalizálva van, tehát ez egy kiszámítható keret. És innentől kezdve mindenki érdekelt abban, hogy betartsa a szabályokat. Persze nem lehet kizárni a konfliktust, vagy a törvények áthágását, de sokkal kisebb az esély, mint abban az esetben, ha valaki mondjuk papírok nélkül érkezik. Európa országainak politikája, általában a döntéshozók hozzáállása, a lakosság hozzáállása változik abban a tekintetben, hogy a demográfiai válságot és a munkaerőhiányt bevándorlással akarják megoldani? Hát Európában tehát a bevándorlás és a bevándorlás felhasználása a munkaerő pótlására nem feltétlenül az ördögtől való. Tehát a nyugat-európai országok, például Németország, Hollandia nem ott követett el igazából hibát, hogy vendégmunkásokat hozott be Balkánról, Törökországból, Észak-Afrikából, máshonnan, hanem ott, hogy a későbbiekben honosította ezeket az embereket, és engedélyezte a családegyesítést olyanok esetében is tömegesen, akik még nem rendelkeztek azokkal az tulajdonságokkal, tehát nyelvismerettel, kulturális ismerettel, ami feltételezte volna, hogy belőlük jó állampolgár lesz. Persze egy részükből jó állampolgár lett, de hát ott van a hangos kisebbség, akik miatt olyan, mintha nem így lenne. Tehát a vendégmunkások behozatala azzal nincs gond. Gondoljunk, és még a szám is egy elhanyagolható dolog. Gondoljunk arra, hogy az arab öböl országokban, az Egyesült Arab Emirátusokban, Katarban a lakosságnak 80%-a külföldi. Viszont ezek a külföldiek soha nem fognak állampolgárságot kapni, és csak akkor hozhatják magukkal a családot, hogyha bizonyos anyagi feltételeknek, lakhatási feltételeket biztosítani tudnak a számukra saját zsebből. És a családtagok is csak addig maradhatnak, amíg a családfő vagy a munkavállalónak megvan a szerződése. Innentől kezdve egy Katarban dolgozó bangladesi, Fülöp-szigeteki, bármilyen egyéb vendégmunkásnak az a célja, hogy minél tovább fenntartsa a munkavállalói viszonyát, tehát betartsa a törvényeket, elvégezze a munkáját, és ne legyen rá panasz. Európában más a helyzet, hiszen itt honosított emberekről van szó, akik ugyanolyan állampolgárok, mint a, nevezzük így, benszülött európaiak. Nem rendelkeznek szakképesítéssel, sem nem használhatók semmire? Most nem a vendégmunkásokra gondolok, hiszen őket egy meghatározott feladatra hívják ide, legyen akár orvos vagy ételfutár, hanem az illegális bevándorlókra. Ezt nem lehet így kijelenteni. Tehát azt látjuk például, hogy Tunézián, ha most Tunézia példájánál maradunk, akkor a frissen érkező illegális bevándorlóknak harmada, 40%-a diplomás. Egyszerűen csak ezek a diplomák nem kompatibilisek az európai munkaerőpiacsal. Ez megoldható, nem? Az egy adminisztrációs feladat, vagy nem, hogy kompatibilis legyen? Ha valaki arab nyelv és irodalomból végzett a Tuniszi Egyetemen, akkor az Európában egy autógyárban kevésbé alkalmazható, vagy bármilyen egyéb területen. Tehát nem mindegy, hogy ki és honnan érkezik, és milyen időszakban. Tehát azt látjuk, hogy az arab világnak, és most csak az arab világról beszélünk, szubszaharai térség az még sokkal halmozottabban nehéz helyzetben van ilyen kapcsán. Az ottani diplomák, az ottani munkaerőpiac nem feltétlenül versenyképes az európaival. Innentől kezdve, ha valaki megérkezik, az számos faktoron múlik, hogy az az illető mennyire tud elhelyezkedni. Természetesen egyébként az agyleszívás működik, tehát számos arab világban végzett orvos van Európában, vagy eljön azoknak az országoknak a krémje is, csak róluk nem beszélünk a bevándorlás kapcsán, mert nem problémaként jelennek meg. Itt alapvetően az a réteg jelenik meg problémaként, amely, ahogy ön is mondta, kevésbé találja meg a helyét a munkaerőpiacon, vagy azért, mert az a bizonyos munkamorál, munkakultúra hiányzik, vagy azért, mert képesítés nincs meg, vagy bármely egyéb okból. Vannak már kézzelfogható eredményei annak az elvnek, amit én is nagyon régóta hallgatok, hogy ne idehozzuk a bajt, hanem oda vigyük a segítséget? Magyarország ezt csinálja a Hungary Helps programmal, de mások csinálják, a nagyok is, van ennek bármiféle eredménye?
Rengeteg fejlesztő projekt van, tehát amit a Hungary House csinál, az mindenképpen egy példaértékű kezdeményezés, ugyanakkor Magyarország egy kis ország, és nem tudja megoldani a migráns kibocsátó országoknak a problémáit, mint ahogy egyébként Európa sem tudja megoldani ezeknek az országoknak a problémáit, hiszen látjuk azt, mint ahogy a beszélgetés elején szó is volt erről a Száhel kapcsán, hogy Nyugat-Európa folyamatosan veszíti el a befolyását a régi gyarmatbirodalmon belül, és a különböző feltörekvő hatalmak, beszéljünk, legyen az Oroszország, Kína, arab-öböl országai vagy mások, egyre inkább kiterjesztik a befolyásukat ebben a régióban. Tehát az európai kormányok gyakorlatilag mostanában két fő célt követnek, vagy hát két érdeke van ebben a térségnek kapcsán, hogy jöjjön az energia, és ne jöjjenek a migránsok, ha le akarjuk egyszerűsíteni. Hogy ez megtörténjen, ennek számos módja van, például az, hogy az európai kormányok, ahogy teszik is egyébként Észak-Afrika kapcsán, vagy egyre inkább a Közel-Keleten, megnézik, hogy mely politikai erő a legerősebb, ki az, akinek a kezében van a hatalom, és ahhoz járulnak hozzá, hogy ez a hatalom meg tudja őrizni a maga pozícióját, ezáltal ne süllyedjen káoszba az ország, ahogy ez történt a 2011-es arab tavasz kapcsán, és hát ez a hatalom kapja a segélyeket. De természetesen itt nem európai értelemben vett demokratikus rendszerekről beszélhetünk, tehát ezek a segélyek, amiket Európa juttat, ezek alapvetően egy rezsimnek a megmaradását segítik, és ezen az úton közvetett módon segítik az európai érdekeket, tehát hogy migráns ne jöjjön, energia jöjjön. Közel 1 órája beszélgetünk az illegális migrációról, de hogyan látja először a koronavírus járvány, utána az orosz-ukrán háború, most például az európai versenyképességről folytatott vita, a klímaváltozás, a mesterséges intelligencia, sok-sok témát tudok mondani, ezek kicsit háttérbe szorították az ön témáját? A közös témánkat, a migráció témáját? Hát ha így lenne, akkor talán most nem beszélgetnénk itt. Úgy általában a közvéleményben és a döntéshozóknál? Én úgy gondolom, hogy nem. Tehát azért amíg ekkora számban érkeznek emberek ezekbe az országokba, és amíg ilyen látható módon törnek előre a hagyományosan bevándorlás kritikus pártok, és ilyen társadalmi feszültségek vannak a nyugati országokban, a hétköznapi polgárok ilyen mértékben érzik a közbiztonságnak a drámai romlását, legyen ez objektív vagy szubjektív szempont. Én úgy gondolom, hogy ez a téma még nagyon sokáig meg fog maradni Nyugat-Európában, és látszik az, hogy a különböző nemzetállami kormányok próbálják megoldani ezt a problémát. Európa, Brüsszel, vagy a brüsszeli vízfej alapvetően kevésbé változik, vagy kevésbé látjuk azt, hogy Brüsszel máshogy áll a migrációhoz, de azt látjuk, hogy a különböző nemzetállamok egyre inkább szigorítanak, és egyre inkább próbálják lezárni a saját határaikat. Ez a folyamat azért már elkezdődött 2016-ban is, hiszen 2016-tól például a németek, vagy a magukat humanitárius szuperhatalomként pozícionáló svédek sem adnak már olyan könnyen menekül státuszt, ami széles jogkörrel jár, mint korábban. Ők is egyre inkább már csak időleges oltalmazotti státuszokat adnak, és folyamatosan szűkítik a lehetőségeket, vagy lehetőségeit a frissen érkezőknek, de ez még mindig az útnak az eleje. És én úgy gondolom, hogy ez a téma még nagyon sokáig velünk lesz. Az arénát hallották, az Inforádióban Saifo Omar, a Migráció Kutatóintézet kutatási vezetője volt a vendégünk. Köszönöm szépen, hogy eljött. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.